Jó reggelt, szervusztok! A mai témánk a három részre szakadt országnak a berendezkedése. Ez ma már a második nekifutásom, mert egyszer már felmondtam, csak rossz gombot nyomtam, és hús, elszállt az egész. Úgyhogy így most egy szépen begyakorolt verziót fogtok legalább kapni. Mondtam, hogy beszéltük arról, hogy három részre szakadt az ország, és mivel Buda 1541-es elfoglalásával számoljuk ennek a kezdetét, mert hogy a török gyakorlatilag most már úgy foglalta el Budát, hogy nem adta ki a kezéből, és létrehozott egy hódoltsági területet az ország közepén. Ennek folyamányaképpen ugye tényleg három részre szakadt Magyarország. Szépen végig megyünk most ezen a három részen, jó? Hogy mik is voltak ezek. Kezdjük a királyi Magyarországgal. Úgy is hívjuk, hogy királyi Magyarország, úgy is hívjuk, hogy Magyar Királyság. És próbáltam nektek ilyen szépen befesteni. Ez ugye itt ez a furcsa formájú vízből kitámadó kobra forma, de amúgy a korban úgy hívták, hogy Magyarország. Galléria, ami szintén egy nagyon jó kis helytálló elnevezés. Ugye mit kell tudni, itt Habsburgok uralkodnak, itt lehet is látni, hogy bő 100 év alatt ez a négy úriember váltotta egymást. Ugye Ferdinánd, Miksa, Rudolf, majd második Mátyás, fogunk majd róluk beszélni. És ezt az ország részt Pécsből és Pozsonyból kormányozzák. Ennek ugye kettő oka is van. Az egyik az, hogy Budáról nem nagyon tudták, mert ugye azt a török elfoglalta. Másik pedig, hogy tanultuk már, hogy a Habsburgok így a 16.-17. században, ugye nekik nagyon fontos szempontjuk volt az, hogy birodalmat építsenek, és ezt a birodalmat megpróbálják minél jobban központosítani, és minél jobban egységesíteni. És kézenfekvő volt tehát, hogy ezt a Magyar Királyságot akkor már Bécsből egy füst alatti többi Habsburg örökös tartománnyal próbálják kormányozni. Hogy ez mennyire sikerült, arról majd mindjárt beszélünk is. Közigazgatásilag viszont ezt a Magyar Királyságot úgynevezett főkapitányságokra osztják, ugye felső-magyarországi, alsó-magyarországi, horvátországi és vend, tehát volt többfajta ilyen főkapitányság. És mint előbb mondottam, ez nem egészen abból áll, hogy a Habsburgok mondják meg, hogy mi van, hanem ez egy ilyen érdekes egymásra utaltság, az itt élő magyar nemesek és a Habsburgok ház gyakorlatilag egymásra van utalva, és miért is. Nagyon jó, ez szerintem egy nagyon jó grafika, és mutatja nektek azt, hogy miért is kellett nekünk, a Magyar Királyság nemeseinek miért volt szükség a Habsburgokra. Miért nem mondták azt, hogy csűsz, papá, nekünk egy másik király kell, nem kellenek a Habsburg uralkodók. És nagyon jól láthatjátok, hogy ez azért van, mert ez a kis tonka Magyarországocska, ez a gallér, ez önmagában nem termelt elég pénzt ahhoz, sőt, mint láthatjátok, ez egyre kevesebb lesz, így megy lefelé. Egyre kevesebb pénzt termel, egyre kevesebb a bevétele ahhoz, hogy megvédje magát. Tehát a határokon lévő erődítményeket, amik ugye a törökkel határosak voltak, önmagából nem tudta volna fenntartani. Tehát szükség volt Habsburgoknak a segítségére. Ezt úgy nevezzük, hogy Türkenhilfe, tehát az egy török elleni segély. Ezt ugye kik dobták össze? A Habsburg örökös tartományok és a Habsburgok német-római birodalmi tartományai, illetve mivel ők német-római császárok is voltak, ezért a német-római birodalomból gyűjtöttek mindig ilyen segélyt és zsoldosokat, amiket aztán Magyarországra küldtek, hogy felvegyék a harcot a törökkel szemben. Nyilván a Habsburgoknak egy picit saját maguk felé is hajlott ezzel a keze, tehát ők nem jótékonyságból védték meg a Magyar Királyságot, ők ezzel együtt Bécset is védték, tehát ugye a saját fővárosokat, Bécset is próbálták ezáltal megvédeni. A magyar nemesek viszont cserébe, hogy Habsburgok támogatnak
támogatják a védelmet, ezért szintén katonai szolgálattal tartoznak, illetve az esetek nagy részében hűek a Habsburg uralkodókhoz. Ettől függetlenül van egy ilyen kettősség, amit itt szépen láttuk is, hogy a magyar rendek, azaz a magyar nemesség és a Habsburgok így közösen kormányozzák ezt az országot. És ez a rendszer egész jól működött, addig, ameddig a Habsburgok meghagyták a rendeknek a kiváltságaikat, illetve elég pénzt küldtek, hogy sikerüljön a török ellen védekezni. Ahol nem működött ez a rendszer, amikor ez nem működött, akkor pedig civakodások, illetve felkerések, hercehurcák lettek. Ezt majd később tanulni fogjuk, jó pár ilyen lesz. Na, a Habsburg viszont, ugye Bécsből és Pozsonyból, de leginkább Bécsből irányítanak három nagyon fontos ügyet a magyar királyságban. Ez a pénzügy, a hadügy és a külpolitika. Mit jelent ez? Hogy ezek nagyon fontos ügyek, ezeket ők közvetlenül Bécsből irányítják, tehát nem a magyar rendek kezében van. Miben szólhatnak bele a magyar rendek? A magyar rendek elmehetnek az országgyűlésbe, ami Pozsonyban van, ugye mivel Buda nincs. Tehát Pozsonyban tartott országgyűlésen vitathatják meg az ország dolgait az Habsburg uralkodókkal. Létezik egy úgynevezett helytartó tanács. Ez ma azt mondanánk, hogy kormány, de ugye akkor még nem volt olyan, itt nálunk legalábbis, de akkor még Angliában se, hogy kormány, hanem ez egy ilyen uralkodó által kinevezett tanács, élén a nádorral, ugye az egykori nádor ispánnal, és ő irányítja gyakorlatilag a magyar királyságot, Pozsonyban székel ez a helytartó tanács. A vármegyék továbbra is működnek, ott zajlik a belpolitika és a bíráskodás is a vármegyék feladata, tehát ezek megmaradnak a magyar rendek kezében. A fontos ügyeket viszont a Habsburgok intézik. Ennek van is egy neve, ezt úgy hívjuk, hogy rendi dualizmus, rendi kettősség. Így gyakorlatilag közösen irányítják ezt a magyar királyságot, és mindenkinek megvan a felelősség és a feladatai. Mint mondottam, ez általában működött. Na, másik tájegységünk, vagy politikai része az országnak, ez ugye az erdélyi fejedelemség. Erdély egy nagyon érdekes rész, ugye beszéltünk arról, hogy mit értünk ez alatt a történelmi középkori Erdélyt és a Parciumnak a részeit, ez a kicsit világosabban jelölt ilyen nyugati területek. Itt ugye Fráter György után János Zsigmond kerül a hatalomra, 1556-tól 1571-ig, és János Zsigmond, aki közben felnő, tehát már nem kisbaba, köti meg a Steyeri egyezményt a Habsburgokkal, ez 1570-ben következik be. Ezzel gyakorlatilag János Zsigmond lemond a királyi címről, tehát ő nem tart többet igényt, hogy összmagyar király legyen, mint ugye az édesapja, annak idején Szapolyai János. Cserébe a Habsburgok elismerik őt, mint erdélyi fejedelemséget, tehát ez egy ilyen a fennálló állapotoknak az elismerését jelenti. Ugye nem véletlen a dátum, ez a Speyeri egyezmény, ez két évvel a Drinápolyi béke után köttetik, amikor pedig ugye a Habsburgok ismerték el a törököknek a hódításait. Tehát nyugodtan elmondhatjuk, hogy ezzel a két békekötéssel itt most néhány évtizedre gyakorlatilag rögzítik a fennálló hódításokat, vagy szépen mondva latinul a status quo-t, és pár évtizedre úgymond egy nyugodalmasabb időszak fog következni. Nyugodalmasabb, tehát nem nevezni békének, de mégiscsak jobb, mint amikor hatalmas seregek masíroznak át itt a vidéken. Jó, Erdélyről tudni kell ugye, hogy az oszmánoknak fizet adót, és ez ugye nem is lehet ezen nagyon csodálkozni, nézzétek meg, hogy így gyakorlatilag körbeveszi, jó, bacsos, átcsúsztam Lengyelországba, de azt itt kiradírozom, akkor mutatom szépen, hogy gyakorlatilag sok helyütt határos az oszmán birodalommal, leginkább így,
nagyon nagy szakaszon. Tehát katonailag is ki van szolgáltatva az oszmánoknak. Ezért vazallus állam lesz, adót fizet nekik. Cserébe viszont az oszmánok nem szólnak bele a belpolitikába, tehát az erdélyi fejedelem itthon azt csinál, hogy gyakorlatilag négy fal között, amit akar. Kevés, és sikerül egész jól megerősíteniük a hatalmukat amúgy az erdélyi fejedelmeknek. Hogyan tudják ezt megtenni? Erdélyben kevés a nagybirtokos, nincs annyi nagybirtokos báró, mint a magyar királyság területén. Inkább a köznemességnek nagy a száma, tehát a kisebb, közép és kisnemeseknek, és velük szemben a fejedelem egy elég jó központosított hatalmat tud kiépíteni. Egyik ilyen legfontosabb fejedelem tényleg talán Báthori István, ő 71 és 86 között erdélyi fejedelem, de 10 éven keresztül lengyel király is. Tanultátok már a Personál Unió intézményét. Ez ugye micsoda? Lengyel király is volt, ugyanakkor erdélyi fejedelem is volt. Báthori ezt a lengyel atyafiságot arra próbálta felhasználni, hogy lengyel segítséget szerezzen a török ellen, és Erdélyt úgymond függetlenítse. Ez sajnos nem sikerült, mert a lengyelek ekkor viszont, hát tanultátok már, nagy rettegett Iván, negyedik rettegett, most nem is nagy, csak rettegett. Negyedik rettegett Ivánnal vannak elfoglalva, aki ugye ki akar jutni a Balti tengerre, és ekkoriban a lengyelekkel hadakozik. Tehát sajnos Báthori hiába volt lengyel király, olyan sok segítséget nem tudott hozni lengyel földről a törökök ellen. Itt van amúgy Báthori, ettől függetlenül egy egész kimagasló erdélyi fejedelem. Na, kicsit meg beszélgessünk Erdélyről. Házi feladat, hogy az erdélyi címert megfejtsétek, jó? Tehát három részre van osztva ez a címer, ez egy három osztatú, kétszer vágott címer pajzs. Kérlek, nézzétek meg, hogy mit jelent a felső része, a középső része és az alsó része, jó? Ez tényleg házi. És Erdélyről azt szokták mondani ebben a korban, hogy négy nép, három nemzet és a négy vallás országa. Ki az a négy nép? A magyarok, a székelyek és a szászok, ugye a magyarok adták a vármegyei nemességet és a parasztságot, a székelyek ugye egykori kabar törzsből lett határvédő nép, leginkább így nagyon keleten a keleti határvidék mellett őrzik a határokat, ez egy katonáskodó, ilyen szabad réteg, ezért cserébe ugye ők, nekik vannak bizonyos előjogaik, tehát ilyen adómentességük és politikai jogaik is, ők ilyen székekbe osztják fel magukat, tehát nem vármegyékre tagozódnak, hanem székely székekre. Amúgy fejedelmek a kor folyamán folyamatosan próbálják majd ezt a szabadságukat nekik elvenni, és úgymond ilyen jobbágy sorba kényszeríteni őket, de az még azért egy picit arrébb van. A harmadik fontos csoport pedig ugye a szászok, ezek az erdélyi szászok, ezek még az Árpád korban Erdélybe betelepített németek, tehát őket hívjuk ugye szászoknak, ők leginkább a városokban helyezkednek el, Brassó és Nagyszeben talán a két legfontosabb központjuk, és ők is ilyen szász székeket hoznak létre. Viszont nem hármat mondtam, hanem négyet. Meg kell említeni a románságot is ebben a korban. A románság az nem szerveződik politikai egységekbe, hanem leginkább a jobbágyságban és a pásztorok körében találhatóak meg a képviselőik. És hozzá kell tenni, hogy ebben a korban még sokkal alacsonyabb a százalékos arányuk, mint későbbiekben, vagy mint például ma. Jó, tehát akkor meg a románok úgymond kisebbségben vannak Erdélyben. A három nemzet, ugye, szerintem meg is válaszoltam rögtön ezt, tehát a négy nép között gyakorlatilag tényleg csak a három, a magyar, a székely és a szász szerveződik politikai nemzetté, tehát hogy bele is szólhasson konkrétan az országnak, az erdélyi fejedelemségnek az ügyeibe. Sőt, ők hárman 1437-ben meg is kötik az úgynevezett Kápolnai Uniót, tehát szövetségre lépnek, amúgy nem a románokkal szemben, hanem azt mondják, hogy külső fenyegetéssel szemben, itt ugye a törököket, vagy akár a mongolokat lehet ez alatt érteni, de valójában volt egy parasztfelkelés ugyanebben az évben,
és a kicsit ugye saját parasztjaik ellen is összefogott az erdélyi elit, tehát a magyar nemesek, a székelyek és a szászok, tehát a saját jobbágyságuk ellen is kötötték ezt a szövetséget egy picit, hogy biztosítsák az ő hatalmukat és a vezető szerepüket erdélyi politikájában. Hogy helyezkedett el ez a három nemzet, vagy politikai nemzet? Egész jól láthatjátok, hogy a Vanília színnel vannak jelölve a magyar vármegyék, akkor a székely területek ugye a kékek, a székely székek, és a szászok pedig ugye Besszerce, illetve Nagyszeben, ott látjátok, hogy Brassó, ezek a fontos központok, központtal így szét vannak egy picit szórva. Jó, térjünk a vallásokra. Vallásokból pedig ugye református, katolikus és evangélikus volt a négy közül a három. Ezeket szépen meg is tudjuk feleltetni így ennek a három nemzetnek, vagy három népnek. A magyarok körében hódít a reformáció, a székelyek azok inkább katolikusok maradnak, a németek körében pedig ugye a luteri evangélikus vallás fog hódítani. És nyilván azt gondolnátok, hogy akkor a negyedik biztos a románok vallása lesz, azaz az ortodox keleti kereszténység. A románok nagy része ez volt. Viszont ez a vallás nem lett elismert vallás Erdélyben. Cserébe viszont az unitárius vallás lett a negyedik bevett vallás. Hogy kik azok az unitáriusok, tanultunk már róluk. Ezek a Szent Háromság tagadóknak, az antitrinitáriusoknak az utódai, akik Erdélybe menekülnek, és Dávid Ferenc vezetésével létrehozzák az unitárius egyházat, és Erdélyben ez az egyház lesz a negyedik hivatalosan és elismert vallás. Na, jöjjön akkor a hódoltság területe, ezt is szépen próbáltam nektek így besatírozni. Ez ugye az ország középső része, egy ilyen karácsonyfa forma, kicsit megolvadt karácsonyfa forma. Itt a törökök gyakorlatilag bevezetik az oszmán birodalom közigazgatását, felosztják ezt a hódoltsági területet, úgynevezett vilajetekre, ezek a nagyobb területi egységek, ekkoriban első körben kettő van csak, a budai meg a temesvári, élükön a pasa áll, a vilajeteket pedig kisebb egységekre, szandzsákokra osztják, a szandzsákok élén pedig az úgynevezett békek állnak, és tényleg ez az oszmán birodalom közigazgatási rendszere. A tulajdonviszonyok nagyon érdekesek. A földterületre a szultán ráteszi a kezét, és a középső, értékesebb, jobban védettebb területeket meg is tartja magának. Ezek az úgynevezett házbirtokok. Ez a szultán saját birtoka, az összes jövedelem a szultáné lesz cső. A határ mentén fekvő birtokok pedig az úgynevezett spáhi birtokok. Biztos tanultátok annak idején, kik is azok a spáhik. A spáhik ugye azok a oszmán nehéz lovasságot adták. Úgymond, hát ennyi túlzással mondhatnám, hogy ez az oszmán török nemesség. Azzal a különbséggel, hogy ők kaptak birtokot a szultántól, akkor ezt nem örökre kapták, hanem csak ilyen szolgálati autóként, vagy cégautóként, vagy szolgálati lakásként, tehát ameddig szolgáltak, ameddig éltek, élethosszig az övüké volt, és övüké volt ennek a birtoknak a jövedelme. És ez egy nagyon jó okos trükk ugye a török szultántól, mert a spáhikat nyilván a határ mentén telepítette le, ezzel ők saját maguk is rá voltak arra utalva, hogy megvédjék ezeket a birtokokat a mindennapi csetepatékban. Bevezették az oszmán adóztatást is, tehát ugye az egész ország rész innentől fogva törököknek fizet adót, a defterdárok, az adó összeíró, adószedő emberei a szultánnak, plusz a keresztényeknek fizetniük kell egy úgynevezett fejadót. Ez mi is, és érdekes, hogy miért pont a keresztényeknek, mert ugye a muszlimoknak nem kellett ezt a fejadót fizetniük, tehát aki muszlim hitre tért át, az nem fizette, viszont a hitetlenek, a gyaurok, azoknak fizetniük kellett. Cserébe viszont
gyakorolhatják a vallásukat. Tehát nem kellett áttérni iszlám hitre. Egy darabig próbálkoztak vele a törökök, de aztán feladták ezt a tervüket, azért is, mert nekik anyagilag is jobban megérte az, hogy a lakosság megmarad a keresztény hiten, mert akkor több adót fizet a birodalomnak. Na, törökök ugye hagytak itt nekünk egy csomó emléket, mint például a Pécsi dzsámid, minareteket, ugye Pécset, Egerben, vagy a budai fürdőkomplexumot. Ezzel együtt, és a törökök egyébként úgy is tekintenek erre az időszakra, mintha ők így, hát, jó barátaink lettek volna a korban, de hát ők így a nagy birodalomként így a civilizáció áldásait hozták el magyar honba. Én ezt annyira azért nem osztom, mert olyan sokat azért nem fordítottak ennek az országrésznek a fejlesztésére. Nyilván a fürdőket építettek, az jó volt. Na, beszéljünk itt a mindennapokról, és itt látjátok igazából azt, hogy miért nem volt annyira jó dolog a törökök jelenléte, főleg a határvidékeken. A határvidékeken elég gyakoriak a csatározások, a portyázások, a rablóhadjáratok, a kisebb váraknak az elfoglalása, a megvívása, és ugye kialakul egy réteg, ez úgynevezett magyar végvári vitézek rétege, aki gyakorlatilag ebben él, akinek ez a foglalkozása, hogy a magyar várakból figyeli a törököt, és ahol csak tud, megpróbál keresztbe tenni a törököknek. Gyönyörűen írta le Balassi Bálint egy katona énekben, amit idéztem is itt nektek, hogy miért volt, ez milyen tisztes, milyen, hogy is mondjam, nemes célból harcoltak ezek a végvári vitézek. Ugyanakkor én kicsit árnyaltabbá tenném a képet. Amikor a Habsburgok küldtek elég pénzt, és ugye volt pénz és posztó, tehát anyag ruhára, akkor egész jó volt végvári vitéznek lenni, de amikor a Habsburgok éppen nem támogatták őket, és akkor azt mondták, hogy se vég, se posztó, akkor bizony nehéz dolguk volt ezeknek a végvári vitézeknek, és ők nagyon gyakran ezt úgy egészítették ki, hogy hát a magyar lakosságot is, és a török, főleg a török hódoltságnak a lakosságát is sanyargatták és hoztogatták. És leginkább ugye tényleg a határvidéken élő emberek sínylik meg ezt nagyon. Kettős adóztatásról is beszéljünk, ez meg még rosszabb. Úgy képzeljétek el, hogy a török hódoltság területén élő jobbágyok, azok ugye fizetni kellett nekik az adót plusz a fejadót a török szultánnak, de az a földesuruk, akinek ez korábban a birtoka volt, és most a királyi Magyarország területére menekült, az a földesuruk továbbra is átküldte a hajdúit, a csapatait ilyen rajtaütésszerűen a területre, és a jobbágyoktól beszedték a neki járó adót is, tehát szegények duplán fizettek adót. Nem csodálkozhatunk tehát, ha nagyon sok város és falu elnéptelenedik így a határvidéken. Hallgassátok meg dél 12-kor a harangszót a Kossuth Rádión. Ott mindig más faluból, városból szól a harang, és majdnem mindig az van, hogy a középkorban említik ilyen meg ilyen oklevélben a falut, de a török időben pedig elnéptelenedett, vagy elhagyták a lakói, vagy elpusztították. Tehát nagyon sok esetben demográfiai visszaesés a következménye a törökök itt létének, és ennek a három részre szakadásnak. Nem, én azt mondanám, hogy összességében ez nem tett jót az országnak. Ami viszont egy fontos változás ebben a korban, az pedig ugye a reformáció, és ennek is tényleg a calvini református változata lesz mérvadó. Mi az oka ennek, hogy ilyen népszerű lesz nálunk a reformáció? Egyrészt ugye a katolikus egyházat gyakorlatilag Mohácsnál lefejezi a török, két érsek és 8 püspök is elesik, tehát a fontos katolikus hangadó személyek megtérnek az Úrhoz. Ugyanakkor nagyon sokan, és a református prédikátorok ezt ki is használták, úgy gondolták, hogy a katolikus egyház bűneiért a
fizetsége az, vagy a büntetés az, hogy a török most itt van. Tehát a török itt létét Isten büntetéseként fogják fel, és ezen csak úgy lehet változtatni, ha változtatunk a hitünkön is, tehát áttérünk református hitre. És mint mondottam, hogy inkább a református irányzat hódít, itt Mélius Juhász Péter az, aki megalapítja a magyar református egyházat, Erdélyben ugyanezt csinálja a Heltai Gáspár, és egyre több magyar főúri család is áttér a református hitre. Teszik ezt úgy, hogy a Habsburgok ugye alapvetően pedig katolikusok, de például Miksa császár, ő ugyan katolikus maradt, de szimpatizált a reformációval, tehát ő alatta a Habsburgok ezt úgymond tűrték is, tehát nem volt ellenvetésük ez iránt. Nagyon sok nemesi család, mint mondottam, tér át, illetve létrejönnek nemesi udvarokban nyomdák, ahol egyre több református iratot vagy tanulmányt nyomtatnak, illetve iskolák is. Nagyon fontos iskola ugye a Debreceni Kollégium, de több helyen is létrejönnek úgynevezett protestáns iskolák, ahol protestáns református hittudósok tanítják a nemes ifjakat. A legfontosabb viszont talán 1590-ben az első magyar bibliafordítás. Ez az úgynevezett, és ezt tudni kell évszámmal együtt, ez a Vizsói Biblia, amit ugye Károlyi Gáspár követett el. Innentől fogva az olvasni tudó magyar emberek tényleg anyanyelvükön is fordítják a Bibliát, ami ugye a reformációnak egy nagyon fontos, hogy is mondjam, kivívmánya. És ha megnézzük ezt a térképet, szépen láthatjátok is, hogy a katolikus vallás gyakorlatilag ilyen szigetszerűen maradt meg, ugye főleg a horvát, meg a nyugati területeken, de Erdélyben és a középső ország részen, sőt a felvidéknek egy részén is nagyon komolyan előretör a református vallás. A németek körében, ugye mutatom itt az erdélyi németséget és a felvidéki szepességi svábokat, a Zipser Sachsen németül. Ő körükben pedig ugye a luteri evangélikus irányzat terjed el. Tehát elmondhatjuk, hogy így a 16. században katolikusoknak fel kell kötniük a gatyáját, mert hát a lakosságnak körülbelül a 90%-a áttér református hitre. Úgyhogy ez nem egy egyszerű helyzet. Tehát tényleg félelmetesen népszerű volt a reformáció. Jó, itt láttatok egy-két csinos végvári vitézt még így a végszóra, és itt vannak a összefoglaló kérdések. Köszönöm szépen, szervusztok!